Csillagszóró, most az van, hogy az operatőröm szerint nagyon amatőr módon, de mégis itt bejelentkezem innen a Szélvészből, az Eiffel-torony előtt, a Sajó Színháztól, ahol most a Haider Ackermann show-n vettem részt, ami egy csodálatos bemutató. Egyébként ő egy kolumbiai származású divattervező, de most nem is fogom ezt mind elmesélni, mert rohadt nagy szélvész van, csak azt akarom, hogy lássátok, hogy lefújja a kalapot a fejemről a szél. Szombat reggel van, és 10 óra 30-kor elrohantam a tehetős Sajóba, és megnéztem az óriási szélvész közepette a Haider Ackermann show-t, akit úgy is hívnak, mint az új Yves Saint Laurent, vagy mondhatnánk Karl Lagerfeld szavaival, az ideális Chanel jövőbeli árdirektor. Egyébként ő is érdekes módon Belgiumban tanult, kolumbiai származású, Belgiumban tanult a híres antwerpeni divat iskolában, és aztán sok-sok mindenkivel dolgozott, és Yves Saint Laurent munkája inspirálta őt nagyon. Ez egyébként szuperul látszik a fantasztikus szabászati megoldásain, a szabásvonalain, nagyon szereti az aszimmetrikus szabásvonalakat, és mindig egy kicsit ilyen futurista, letisztult, minimalista kollekciót mutat be. Ilyen volt egyébként a ma reggel is, de a szélvészből elrohanva visszajöttem ide a Palais de Tokióba, ahol voltunk már tegnap egy bemutató, most pedig megnézzük a Sphere showroomot, ahol nagyon-nagyon sok divattervező állít ki, például a tegnapi Louis Vuitton, Moet Chandon, Hennessy Prize 20-as döntősei is itt kiállítanak, úgyhogy körbenézzünk egy picit. Képzeljétek el, hogy itt Palais de Tokióban, a Sphere showroomban egy kiemelt helyet kapott TB Magugu dél-afrikai tervező prezentációja és kollekciója. Valószínűleg azért is, mert tavaly 2019-ben ő nyerte meg az LVMH 2019-es díjnak a fődíját, tehát a 300 000 eurót és a mentor programot. Úgyhogy arról fogjuk most kérdezni, hogy ez milyen hatással volt az ő karrierjére, azóta miben fejlődött és mit csinál itt Párizsban. I think apart from, the relief, the sort of financial component gives you, I think the most valuable thing was definitely the mentorship aspect of it, gaining access to information I never would have come across, through the various mentors that were given to me through LVMH, like Claire from Givenchy, Chris Van Ash, and all these incredible people that I've always looked up to who, sort of funnel all this information into the brand, helping with IP, sourcing, production, and all those things. So it's been really incredible. I think all my collections feed through my experiences growing up, especially with this collection that specifically deals with ideas of going back home and all that, Good luck and congratulations. Thank you Thank you very much. Thank you. Két divat bemutató között beugrottam ide az Avenue Montaigne-re, ahol a tradicionális nagy divatházak vannak, a Diortól egészen a Louis Vuittonon át mindenkig, Rochas, Nina Ricci és a többiek. Megnézem most a Balenciagát is, bár ugye ott a tradicionális értékeket már teljesen felfordították, és most már a legnagyobb hip-hop és streetwear márka lett belőle. Kicsit körbenézek, kicsit nézelődök, hát ha vásárolok is valamit, és utána tovább megyek a show-kra. Csináltam egy jó nagy hülyességet, mert hívtam egy Ubert azért, hogy eljöjjek a Rue Rivoli 107-es számba, ahol a Lulu nevű étteremben volt egy prezentáció.
Tre by Nathalie Ratabesi kollekcióját mutatták be egy prezentáció keretében. Igen ám, csak arra nem voltam figyelmes eléggé, hogy megnézem a térképen, hogy hol is van ez a Rue Rivoli 107. Mondjuk az gyanús volt, hogy a Rivoli út az valahol itt van a Louvre környékén, de kiderült, hogy pontosan a szállodánktól kb. 200 méterre volt az egész, úgyhogy az Uber sofőr megkerülte az egész háztömböt, mondhatni a Louvre-ot, hogyha ezt nevezhetjük egy háztömbnek, és utána kirakott minket pontosan, tehát a Lulu kávézóban. Itt van egy gyönyörű szobor, amit azért egy kicsit megnéznék, és közben elárulom nektek, hogy este, azért vagyok így kirítjentve, azért keráztam így ki magam, mert este megint operába megyek természetesen. Ahogy Milánóban is bementem a Scalába, én voltam az utolsó, akit beengedtek, mert utána bezárták. Most kihasználom, hogy itt Franciaországban még nincsen vesztegzár, és elmegyek az Opera Bastille-ba. Garnierbe már voltam, ugye a Garnier opera az a régi tradicionális, gyönyörű szép operaháza Párizsnak, ahol az első operabált rendezték, de én most az Opera Bastille-ba megyek, amit egyébként szintén savaztak sokat, amikor megépült, és megnézem Massenének a Manon Lescaut-ját, a tragikus sorsú Manon Lescaut-ját, természetesen oda nem jöhettek velem be, de azért egy kicsit megmutatom, hogy milyen is volt itt a Bastille-ban a Manon Lescaut. Utána pedig lehet, hogy elmegyünk még valami jó kis vacsorára is. Puszi! A Palais de Tokióban megnézhettük Elis Saab tervezői kollekcióját, amit mindig is a fantasztikusan finom anyagok, a csodálatos szabászati megoldások és az igazi luxus jellemez. Nem véletlenül a Közel-Keleten adja el a legtöbb ruháját. Az az igazság, hogy annyira megtetszett nekem ez a hátam mögött lévő elképesztő műalkotás, ami egy eredeti darab, hogy bejöttem ide a Vin et Marie étterembe, a Saint-Honoré út, kérem szépen 165-ös számához. Igazából ez egy gyakorlatilag nem egy híres és nem egy nagyon izgalmas étterem, viszont kint láttam, hogy nagyon jó kis osztrigájuk van, igazi szuper Giardo numero 2, úgyhogy ebből fogok most elfogyasztani egy tucatot, mert ha már osztrigát teszik az ember, akkor egyen egy tucatot, és utána megyek az operába. Megérkezett a champagne, megérkezett a Giardo number 2, numero 2, úgyhogy ezt gyorsan elfogyasztom egy igazi jó kis párizsi retro helyen. Lehet, hogy ebből most világhírű étterem lesz ezután. Egyet jegyezetek meg, bár felszolgálnak az osztrigához mindent, citromot, vinegrettet, van, aki sóval borssal eszi, van, aki mindenféle más tabaszkó szószt is rak rá, de a legjobb, az igazi osztriga imádóknak a legjobb, hogyha semmivel nem fűszerezitek meg, csak érzitek a tenger ízét rajta. Így. Itt vagyunk Párizsban, a Palais des Beaux-Arts-ban, a szépművészeti palotában, ahol is Nanuska, most már Sándor Szandra, most már harmadik alkalommal mutatja be a kollekcióját. Szandikán, felicitation! Most Párizs egyik legmenőbb helyén vagyunk. Van két csávó, akik nagyon-nagyon menők, Marc Caputo és Emmanuel Doratio. Csók, puszi, bizu, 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 jövünk vissza. Ciao!